¿Este es tu último día de clase? Sí. ¿Puedes decir qué te parece la escuela? Sí. En húngaro. Vale. Sziasztok, Ági vagyok. Én 4 hétig jártam ide a Version Originálba. Intenzív kurzuson vettem részt, ami azt jelenti, hogy minden nap 4 órát tanultunk, és szünet volt közben, de 4 héten keresztül minden nap 4 óra spanyolozás. Nagyon intenzív volt az egész, nagyon szórakoztató, és a tanárok nagyon-nagyon lelkesek, ambiciózusak, és nagyon sokat segítenek, sokat beszélgetünk, játszunk. Ami még jó az egészben, hogy körülbelül 4-6-an voltunk mindig a csoportban, szóval nem volt senki leterhelve, mindig mindenkire jutott idő, úgyhogy teljesen aktív volt minden. ¿Has terminado?